Május 11-én az ukrán haderő erőteljes ellentámadást indított Bahmuttól északra és délre. A támadás során két harapófogót hoztak létre, az egyik a Bahmuttól északra fekvő szolidári kiszögelést fogta közre, északnyugat, valamint dél felől, a másik pedig a Bahmuttól délre fekvő klisivkai kiszögelést délnyugatról és észak felől. Az oroszok mindkét kiszögelést 2023. januárjában szerezték meg, a Wagner és a VDB, azaz a Prigozsin vezette katonai magánvállalat, valamint az orosz ejtőernyős csapatok közös erőfeszítéseinek eredményeként. A két kiszögelés között az ukránok számára csak egy keskeny folyosó maradt Bahmut irányába, amelyen keresztül a Bahmutban harcoló erők ellátása egyre veszélyesebbé, veszteségteljesebbé vált. Tavasszal már a Bahmutba vezető megmaradt két útvonalat az ukránok a halál útjának nevezték, utalva az adagat szegélyező számtalan kilőtt harceszközre és az ott meghalt számtalan hősi halottra. Az oroszok túl azon, hogy belőtték az utakat, a 190-es magaslat megszerzésének köszönhetően az északabbi, Romove és Csasziviár közötti útvonalat április végére immáron fizikálisan is képesek voltak elvágni. Az ukránok a helyzet megoldása érdekében jelentős erőket csoportosítottak át, elsősorban az északi, Kupjanszk környéki arcvonalszakaszról, miközben a már ott harcoló az ellentámadásban fontos szerepet kapó 5. és 3. rohamdandárokat is igyekeztek megerősíteni. A támadást az ukránok jó érzékkel időzítették, nem sokkal az átcsoportosítás után kapva el az orosz erőket. Nem mellékesen ekkor már a Wagner csoport is jelentős létszámhiánnyal küszködött. Ami azt illeti az oroszok, éppen ez utóbbi miatt hajtották végre az átcsoportosítást, az addig Bahmuttól északra és délre álló ejtőernyős ezredeket Bahmutba küldték a Wagner megsegítésére, miközben a helyüket más frontszakaszokról átcsoportosított dandárok vették át. A szoledári kiszögelés déli szárnyát az orosz 200. arktikus gépesített lövész dandár tartotta. Egy elvileg elitnek számító magasabb egység, amely viszont még a háború legelején Harkov térségében igen komoly veszteségeket szenvedett el, és egykori elit jellegének fényéből is sokat veszített. Vele szemben az ukrán erők magját 3, nem sokkal azelőtt, jelentős titoktartás mellett átcsoportosított dandár képezte, amelyek a 200. dandár centrumával és jobb szárnyával szemben összpontosultak Bogdanivka irányában. Közülük a támadást a 92. ukrán gépesített lövész dandár kezdte meg, az ukrán haderő talán legtöbb sikert magáinak mondható, kétség kívül egyik legjobb magasabb egysége, amely nem mellesleg Harkov térségében jelentős sikereket ért el a 200. dandárral szemben. Az offenzíva nyitányaként 3 lövészzászlóját bevetve sikerült erős fölényre szertenniük a 190. magaslatot védő oroszokkal szemben. A környéket uraló, mint neve is sejteti, 190 méter magas dombot ugyan számtalan lövészárok szelte át keresztben hosszában, elvileg ideális, jól rétegzett védelmi rendszert biztosítva a védőknek, ám a támadás ereje és lendülete a 200-asokat mégis meglehetősen hamar, néhány órányi lövészárok harcot követően kiszorította. A 92-esek sikerét kihasználva nem sokkal ezután a tőle balra álló 30. gépesített lövészdandár, valamint a 71. vadászdandár is támadásba lendültek, egész Bubovo Vasilivkáig törve előre. A nap során közel 2 kilométernyi előre haladást érve el. Ez egy nap alatt a frontszakasz kiépítettségét nézve szép eredménynek volt tekinthető, ugyanakkor másnap ezt már nem követték hasonló sikerek. A 200. gépesített lövészdandár megsegítésére a Wagner erősítést küldött, így a további ukrán támadások a térségben az erőteljes próbálkozások ellenére már nem nyertek teret. A Bahmuttól északra fekvő kiszögelés északnyugati részén is próbálkoztak az ukránok támadással, ám az úgy tűnik, hogy már az elején elakadt, egyáltalán nem nyert teret, az oroszok amúgy itt jelentettek először aknára futott Leopard 2-est, ezt az állítást azonban nem tudták bizonyítani. Ezentúl az első M55S harckocsi kilövését is itt jelentették, ám az azt bizonyítani próbáló felvételen azonban nevezett Szlovéniából származó harckocsi helyett csupán egy
szokványos ukrán T-64-es, talán egy T-64 BV 2017-es volt látható. Bahmuttól délre, a Krisivkai kiszögelés északi szárnyán, Ivaniszke felől indítottak támadást az ukránok, nevezett város Krisivka irányába. A negyedik luhánszki gépesített lövészdandár ellenében, valamint a kiszögelés nyugati felében, a 73. gépesített lövészdandár ellenében. Északon az ukrán erőket számos kisebb, nehezen beazonosítható magasabb egység alkotta, köztük talán az 5. rohamdandár és a grúz légió alkotta a támadó erők magvát. Míg nyugaton a 73-asokkal szemben a 3. azov rohamdandár vezette a támadást. Több beszámoló szerint is mind a 4. luhánszki dandár, mint pedig a 73. orosz dandár viszonylag könnyen meghátráltak, amiért utóbb főként a Wagner, illetve Prigozsin irányából heves kritikákat kaptak. Délen a 3. azovroham dandár 1 km mély betörést ért el, lerohant az első orosz védvonalat, majd átkelt a Szeverszki-Donyec csatornán, ezzel betört a 2. védvonalba is, és ott egy kisebb hitfőt hozott létre. Az előretörésnek itt is a Wagnertől érkező erősítés vetett véget, aminek köszönhetően a 73. gépesített lövészdandár stabilizálni tudta a vonalait. Ugyanakkor az ukránokat nem sikerült kiszorítaniuk a csatorna keleti felében szerzett hitfőből. Ivaniszke felől az ukránok 2 kilométernyit törtek előre Krisivka irányába, az ott kialakult válsághelyzet kezelése céljából az oroszok, pontosabban a 2. luhánszki hadtest, mindent bevetettek, amit tudtak. Ennek során valóban sikerült megállítaniuk az ismétlődő ukrán támadásokat, saját beszámolójuk szerint 3 tankot és 6 páncélozott járművet is semlegesítve. Ugyanakkor ők is jelentős veszteségeket szenvedtek. A harcokban elesett a 4. gépesített lövészdandár parancsnoka, Vyacheslav Makarov ezredes, valamint egy másik ezredes, de hadtest helyettes katonai politikai vezetője, Jevgenyi Brovko. Ezt követően az ukrán támadás Krisivka felé végleg elakadt. Május 13-án az oroszok Csasziviár és Ivaniszke térségében is szétlőttek egy-egy az ukrán utánpótlási vonalak szempontjából fontos hidat. Ezek egyikéhez, a távolabbi Csasziviárihoz 152 mm-es Krasznopol GLONASZ vezérelt lövedékeket használtak, a másikhoz pedig 240 mm-es nehéz aknavető lövedékeket. Ennek a műveletnek két célja is volt, egy a további ukrán erőfeszítések esélyének csökkentése a kiszögelésben, kettő, hogy megnehezítsék a Bahmut körül harcoló ukrán erők számára egy lehetséges visszavonulás során a nehéz technika hátravonását. A támadó magasabb egységek közül ezek után már csak 3. azov dandár ért el kisebb sikereket, így például május vége felé sikerült kiiktatniuk egy orosz hadoszlopot Krisivkától délre, egy tankot, 4 BMP-t, valamint még 4 másik nem páncélozott járművet, igazoltan semlegesítve. Vuhledárhoz hasonlóan itt is RAMS aknarendszereket használtak, amelyeket 155 mm-es tüzérségi taraszkok segítségével lőttek ki az ellenség egyik mögöttes felvonulási útvonalára. Nyilván ukrán szempontból ez jó eredménynek számított, ugyanakkor ettől még a dandár nem vált képessé további térnyerésre. Az, hogy mi volt a hadműveletek pontos célja, vitatott, megindulási szakaszában még sokan reménykedtek abban, hogy a friss dandárokkal kiegészített tapasztalt rohamdandárok majd lefűrészelik a Bahmuti front orosz kiszögeléseit, ezzel úgymond az utolsó pillanatban érve el fordulatot a Bahmuti csatában. Ugyanakkor utóbb sokan már azt állították, hogy az ukrán támadás kizárólagos célja Bahmuti csapatkivonás biztosítása volt, és nem pedig a győzelem. Valószínűleg az igazság az lehet, hogy hadműveleteknek volt egy minimum és egy maximum célja. Hogyha az teljes sikert ért volna el, az egyben a kiszögelések lefűrészelését is jelentette volna, és új lendületet adott volna Bahmuti csatának is. A részsiker viszont, ami megvalósult, csak a csapatkivonás biztosításához, azaz egy kevésbé fájó végjátékhoz volt elégséges. Mielőtt még folytatnám a videót Bahmut elestével,
Szeretnék nagy-nagy köszönetet mondani a csatorna tagságának, illetve mindenkinek, aki ilyen avagy olyan módon támogatta a csatornát. Hálás köszönetem! Továbbá annak a 9500 főnek is szeretnék köszönetet mondani, akik eddig feliratkoztak, remélem, hogy még sokan lesztek, akik így tesznek. Április végén, május elején folytatódott a Wagner és a hadügy vitája a szállítandó lőszer mennyiségéről. Prigozsin folyamatosan keveselte a kapott mennyiséget, és féltékenységgel vádolta a hadvezetést az addig elért sikerei kapcsán. Továbbá a hadügyminisztert és a vezérkari főnököt személyében is sértegette. Emiatt ismételten majdnem kenyértörése került sor. Prigozsin azzal fenyegetőzött, hogy csapatait május 10-én kivonja Bakhmutból, ha nem kap annyi lőszert, amennyit szeretne. Május elején ezt napi 300 tonna tüzérségi gránátban határozta meg, aminek azt állította, hogy csak a harmadát kapja meg. Ugyanakkor érdemes ehhez hozzátenni, hogy ekkor már számos ejtőernyős csapattest is harcolt a Wagner mellett magában Bakhmut városában is, illetve a csökkenő, de az ellenséget még mindig sokszorosan felülmúló tüzérségi erőt az előzményekhez képest jóval több tank támogatta meg. Prigozsin a kérésére kapott valamennyi emelést, de nem annyit, amennyit szeretett volna. Ugyanakkor a város elhagyását megtiltották a Wagnernek, az potenciálisan hazárulásnak minősítve, és büntetés gyanánt azért agyonlövést helyezve kilátásba. A vitáktól függetlenül a csataképe nem azt mutatta, hogy a Wagner különösebb válságban lenne, avagy hogy az oroszok hiány lennének a tüzérségi gránátoknak. Április végén, május elején a Wagner folytatta gyors előretörését Bakhmut városában, tömbről tömbre jutva előre, egyre zsugorítva a citadella, avagy a fellegvár területét, ahogy Bakhmut nyugati, magas épületekből álló, különösen megerősített részét nevezték az ukránok, illetve az oroszok is. Május közepére az ukrán védelem mélysége a városban mindössze 800 méteresre csökkent, igaz a front még mindig 4 km széles volt. Viszonylag komoly ukrán erők voltak még védelemben, ugyanakkor a 6 védekező dandár közül a 24. és a 93. gépesített lövész dandárok, továbbá a 68. vadász és a 241. területvédelmi dandárok már túl régóta harcoltak Bakhmutban, úgymond erősen leharcolt állapotban voltak. Míg a 127. és 129. területvédelmi dandárok, valamint a Nemzeti Gárda 3. gyorsreagálású dandárja pedig egyszerűen csak nem számítottak kellően képzett, tapasztalt magasabb egységeknek. Az ukránok igazodva a meglévő lehetőségeikhez 3 védelmi körzetre osztották fel Bakhmutot, a központi volt a citadella, míg az északi körzet a Csaszivjár felé vezető utánpótlási útvonalat, a déli körzet pedig az Ivanivszke felé vezetőt védte. A védelem központjában lévő citadella maga is 4 alkörzetre oszlott fel, ezek a fészek, a ló, az építő és a dominó szektorok voltak. A 3 körzet körül látszólag az északi és déli voltak sebezhetőbbek. A tüzérségi tűz azokban ugyanis addigra már elbontotta az épületek nagy részét. Ez azonban lévén a pincék és a falmaradványok továbbra is tarthatóak voltak, hasonlóan például Marinkához, kissé megtévesztő volt. Ráadásul nehezebb védhetőségük miatt az ukránok is több erősítést küldtek ezekbe a körzetekbe, mint a centrumba, a citadellába. Az ukrán erősítések mértéke Prigozsin szerint nem kevesebb, mint napi 500 főt jelentett, ugyanakkor ebben a számban meg lehet, hogy van némi túlzás, habár nem biztos. Ugyanakkor az tény, hogy az ukránok folyamatosan küldtek katonákat Bakhmutba a veszteségeik pótlására. Ezek a katonák azonban, mint arról az előző összefoglalóban már bőven esett szó, aki nem nézte meg, azt tegye meg, rendkívül gyengén, jellemzően mindössze 3 nap alatt kerültek kiképzésre, így a valós harcértékük igazából meglehetősen alacsony volt. Tulajdonképpen csak növelték a veszteségeket, amiket az oroszok okoztak. Az ukrán védők számára továbbra is a tüzérségi tűz jelentette a fő kihívást, erről a következőkben a 24. lövészek Prince hívójelű parancsnokát fogom idézni, aki a The New York Times-nak a következőket nyilatkozta. A tüzérségi tűz, a rakéta és a légicsapások
egy percre sem állnak meg. Most is a város minden métere ágyúzás alatt áll. A tüzérség mellett további jelentős problémát jelentettek az orosz tankok, amelyek a citadellától északra és délre, gyorsan feltűnve, majd távozva, hőkamerájukkal végigpásztázva a rommezőt kutattak az ukrán katonák után, majd mértek pontos tűzcsapásokat. Egy ugyancsak a New York Times-nak interjút adó, Omar hívójelű ukrán katona erről a következőképpen nyilatkozott. Több Javelinre van szükségünk, már rémálmaink vannak az orosz tankoktól. Végül május 16-án a Wagner katonái megindították a végső támadást egyenest a Citadella védelmének közepe ellen. Feltehetően az ukránok előzőleg túl sok erőt vonhattak el a szárnyak védelmére, és ezt használta ki a Wagner. Más feltételezések szerint viszont az ukránok már eleve visszavonulóban voltak. Így vagy úgy, de a Wagnernak mindössze 2 nap alatt sikerült bevenniük a Citadella 4 körzetéből 3-at, míg a megmaradt ukrán védők a Dominó körzetbe szorultak vissza. Még ugyanaznap este, 21 óra 16-kor a Wagner bejelentette a Dominó körzet elfoglalását is. Úgy tűnik, hogy az ukránok eddigre már nem tudtak érdemben ellenállni, így az ukrán fellegvár a vele szemben előzetesen támasztott, meglehetősen nagy elvárásokra rácáfolva, viszonylag hamar, 6 nap alatt elesett. Május 20-án Jevgenyi Prigozsin bejelentette Bahmut elfoglalását. Ezt számos videófelvétellel is megerősítette, amelyeket a geolokációval foglalkozó elemzők egyértelműen meg tudtak határozni. Az ukrán és a nyugati hivatalos források pár napig mégis cáfolták ezt a hírt alaptalanul. Időközben, ami még fontos, a város bevételével együtt az annak északnyugati előterében fekvő apró, ám de fontos Hromove is orosz kézre került. Ami tekinthető akár az ukrán csapatkivonás folytatásának is, az immáron értelmetlenné vált bahmuti kiszegelésből a jobban védhető Csaszivjár irányába. A bahmuti csata volt az orosz-ukrán háború eddigi legnagyobb összecsapása. Az orosz csapatok létszáma a csata kezdeti szakaszában 2022 nyarán talán 20 ezer fő lehetett. Ez sikerült őszre a fegyencek segítségével 50-60 ezer fősre emelni. Közben az ukránok is folyamatosan emelték a tétet, és ők is hamarosan egy 60 ezer fős haderőt vontak össze Bahmut körül, amely 2023 tavaszára 80 ezer fősre emelkedett. Az ukránok némiképp rendezetlenül, de időközönként felváltották a bevetett erőket, míg az oroszoknál az erőközömét adó Wagner csoport végigharcolta a csatát. Igaz, márciustól az arcvonal szakaszokat leszűkítették, és egyre jelentősebb mértékben orosz reguláris erőkkel is kiegészítették. Összességében a csata nagy részében az ukránok voltak létszámfölényben, ezentúl jól beásott, jól védett állásokért harcoltak. Ugyanakkor a Wagner harcászati téren végig jelentős fölényben volt, az általuk kifejlesztett kis csoportos romtaktika ötvözve a majd teljes fölénnyel tüzérség és légierő tekintetében, majd a csata utolsó szakaszában már drónok, elektronikai hadviselés és harckocsik terén is az ő javukra billentette a mérleget. A modern történelemben először egy magánhadsereg csatát nyert egy reguláris haderővel szemben, méghozzá történetesen Európa második legnagyobb szárazföldi hadereivel szemben. A csatában ukrán részről annak 9 hónapja alatt a következő erők vettek részt, 3 tüzérdandár, 12 gépesített lövészdandár, 5 rohamdandár, az elnöki dandár, 4 légidesszandandár, 2 harckocsizó dandár, 9 területvédelmi dandár, 2 önálló ezred, 9 önálló lövész, vadász, desztant és területvédelmi zászlóalj, 4 különleges műveleti és 4 határőr zászlóalj, 7 idegen légiós zászlóalj, illetve ezred, továbbá 17 drónos csoport. Azaz összesítve 36 dandár, 2 ezred, valamint 22 zászlóalj, avagy zászlóalj értékű harcsoport. Összesítve a feltöltéseket nem számítva körülbelül 180 ezer fő. Ha a feltöltéseket is számítanánk, illetve azzal is számolnánk, hogy egy-egy tandárok, zászlóaljak többször is megfordultak Bahmutban, akkor akár ennek duplájával is számolhatnánk.
A Prigozsin által később közzétett adatok szerint a Wagnerben a csata alatt 85 ezeren fordultak meg, közülük 50 ezeren börtönökből és fegyenztelepekről toborzott elítéltek, 35 ezeren viszont profi zsoldosok voltak. Adatai szerint az 50 ezer elítéltből 10 ezer, a 35 ezer professzionálisból pedig ugyancsak 10 ezer fő halt hősi halált. Az életben maradt elítéltek döntő többsége, mintegy 32 ezer fő 2023 tavaszán leszerelt és amnestiát kapva visszatért a civil életbe. Prigozsin a sérültek arányáról nem beszélt, nem minthogyha természetesen a kimondottan súlyos sérülteket kivéve azokat valóban felmentették volna a Wagnerben történő további szolgálat alól. A velük szemben harcoló ukránok veszteségeit 50 ezer halottra, továbbá 50-70 ezer sebesültre becsülte. Esztén a Wagner veszteségeit illetően meglehetősen őszinte, az ukrán veszteséget illetően pedig meglehetősen korrekt becsléslek gondolom. A Wagner veszteségeit a realitás talaján álló elemzők korábban sem becsülték magasabbra. Mert bár a zsoldos csoport meglehetősen agresszív taktikát folytatott, ám azt meglehetősen kicsi, jellemzően 9, maximum 12 fős rohamszakaszokban tette, amelyekből nos hát nehéz gyorsan nagy veszteségeket összeszedni. Az ukrán veszteségekben szintén nem érzek semmiféle túlzást, korábban is lehetett találkozni ennél sokkal magasabb adatokkal is. Itt megemlíteném például Milburnt, aki arról számolt be, hogy az ukrán dandárokat 70%-os veszteségnél cserélik csak lejellemzően. Nos hát, számoljunk hány dandárt vetettek be, hány fő, úgy már magasabb veszteség jön neki. És hát ott vannak a különböző zászlójakból érkező beszámolók, gondoljunk itt Kuporra és másokra, tehát ez egy abszolút nem meglepő adat. A veszteségek közötti különbség több okból is természetszerű. Itt leginkább az oroszok bő tízszeres fölényét emelném ki a tüzérségi lövedékek felhasználása terén. Ami egy döntő tényező, hiszen abban a legtöbb forrás egyetért, az ukrajnai konfliktus erősen tüzérség túlsúlyú, és a veszteségek 70-80, de egyes becslések szerint akár 90%-át is a tüzérség okozhatja. Ugyanakkor, ha tüzérségtől el is tekintenénk, akkor is ott volna a tény, hogy a két haderő képzettségben sem állt egy szinten. Ezentúl az ukránoknak a Wagnerétől szögesen eltérő nagycsoportos taktikája, mind támadásban, mind pedig egyszerűen a lövészárkok tartása során is elkerülhetetlen módon szintén nagyobb veszteségeket idézett elő. Az előzetes nyugati előrejelzéseknek megfelelően május elejére az ukrán légvédelem S-300-as, illetve Buk rakétavédelmi rendszeréhez szükséges rakétamennyiség kritikusan alacsony szintre csökkent. Bizonyos számítások szerint pedig ezzel a légvédelmi kapacitásuk a háború elejének mindössze 18%-ára zuhant. Amit csak tovább súlyosbított, hogy a kézi kis hatótávolságú rakétarendszerek száma is radikálisan lecsökkent. A háború elején Ukrajnának átadott 2500 FIM-92-es Stingerből 2023 májusára már csak 190 darab maradt. Ezt kihasználva az orosz légierő valamelyest növelte az aktivitását, bár továbbra is elsősorban rakétákkal és irányított csiklóbombákkal operált, elkerülve a hagyományos légibombázással járó fölösleges veszteségeket. Itt a siklóbombák szerepe egyre meghatározóbbá vált, az IPC-nek, avagy UMPC-nek, azaz egységes tervező és koordináló modulnak köszönhetően lényegében bármilyen idézőjeles butabombát át lehetett alakítani precíziós fegyveré, avagy ahogy az oroszok általában hívják, ortodox dzsadammá. Májusban Yuri Ignác szerint már napi 200-nyit vetettek be az oroszok, 250, 500 és 1500 kg-os verziókban. Ennek eredményeként április végén, május elején számos ukrán lőszerraktár, lőszerrel megrakott vasúti szerelvény és más a lőszerkészlethez és a légvédelemhez kötődő lerakatok megsemmisítését jelentették. Ezek közül alig hanem az április 30-ai Pavlográdi volt a legjelentősebb,
ahol is 5 orosz rakéta csapódott be. Az ukránok szerint egy szovjet érából hátra maradt, szilárd rakétahajtóanyaggyár robbant fel, még az orosz források szerint lőszer és fegyverkészletek semmisültek meg. Más információk S-300-as rakétákról szólnak, ami az ukrán légvédelem adott szorult helyzetében igencsak rossz hír lett volna. Ugyanaznap éjjel Kramatorsz közelében egy lőszerrel megrakott vonatot robbantottak fel az orosz légierő rakétái, majd május 4-én Szlovjanszk mellett semmisítettek meg egy ukrán javítóüzemet. Május 7-én pedig Odesszában robbantottak fel raktárépületeket levegőföld rakétákkal. Érdekes összefüggés, hogy Odesszában 2 nappal korábban érkezett egy Leopard 2-es harckocsikkal megrakott szerelvény. Május 14-én egy még nagyobb robbanás következett Melnyicki városa mellett, illetve több másik kisebb, még ugyancsak Melnyicki oblaszton belül. Ezúttal az oroszok drónokkal támadtak, az ukránok ugyan arról számoltak be, hogy a 21 drónból 17-et lelőttek, ám ha ez így is volt, a jelek szerint a megmaradt 4 drón mégiscsak elégséges volt a célpontok megsemmisítéséhez, tűnjön ez bármi valószínűtlennek is. A Khmelnytskyi mellett tárolt hadianyag jellege vitatott, ugyanakkor a környék rendezettsége és az egyes épületek közé emelt sáncok arra utalnak, hogy fontos lehetett. Ezen túl ugyancsak Melnyicki oblasztban csapás érte a Starokonstantinov repülőteret is, mind 14-én, mind pedig azt megismételve 29-én. Ez utóbbi után készített műholdképen jól látható, hogy a repülőtéren a nagy hangár megsemmisült, valamint a meglehetősen összezsúfolt repülőparkból is legalább 5 gép megsemmisült, avagy megrongálódott. A háború legelső hetétől eltekintve ez a konfliktus eddigi legnagyobb műholdképpel is igazolt ukrán repülővesztése egy repülőtér elleni támadás során. Egyéb iránt ez a nyugat-ukrajnai repülőtér volt, Ukrajna anno első NATO-kompatibilis repülőtere. A csökkenő ukrán légvédelmi kapacitást a NATO a nyugati légvédelmi rendszerek szállításának felgyorsításával kívánta megoldani. Előző évben először a németek küldtek potens rakéta légvédelmi rendszereket Ukrajnának 2022. október 22-én. Ezek Iris T SLM légvédelmi rendszerek voltak 40 kilométeres hatótávolsággal. Ezentúl kaptak az ukránok NASAMS-okat, de egyiket sem túl nagy számban. Iris T-ből egy ütegnyit, NASAMS-ból 2-t. A nagyobb hatótávolságú és hajdan sokkal számosabb S-300-as rendszereket így hatékonyan nem helyettesíthették, így 2023-ra megérett az elhatározás nagyobb számú amerikai Patriot légvédelmi rendszer szállítására. Ezek közül az első 2 üteg 2023. április 26-án állt hadrendbe Ukrajnában, valószínűleg egy-egy Patriot PASZ-2-es és PASZ-3-as rendszer. PASZ-2-es, a rakétarendszer egy modernizált változata, kimondottan nagy 160 km-es hatótávolsággal, míg a PASZ-3-as egy még modernebb, de jóval kisebb hatótávolságú változat. Összesítve az ütegeket átszámítjuk rakétaindítókra, 43 indítóállásról beszélhetünk, érthető okokból ez még mindig nem képes helyettesíteni a korábbi több mint 300 S-300-as, és szintén nagyon nagy számú Buk-2-es légvédelmi indítóállást, ugyanakkor bizonyos súlypontozás mellett azért ez így is hatékony lehet. Így például Kijev védelmében, amely értelemszerűen az egész országnál egy jóval kisebb területet jelentett, könnyebben védhetőt, ami kiváló alkalmat kínált arra, hogy ezek a fegyverrendszerek bizonyíthassanak. Az oroszok erre bőséggel adtak is lehetőséget, májusban a 31-ből 21 nap támadták Kijevet rakétákkal és drónokkal. Az ukránok szerint ezek 90%-át hárították, ezt feltétlenül nyugaton se hiszik el, Reisner ezredes az osztrák Mária Terézia Katonai Akadémiáról is inkább 80% körülire becsülte a feltételezhető hatékonyságot, minden esetre ami azt illeti, ez így is igencsak magas arány. Az ukránok, hogy légvédelmük hatékonyságát még inkább kihangsúlyozták, további merész állításokat tettek. Ezek szerint május 4-én egy, május 16-án pedig nem kevesebb, mint 6 darab
orosz Kinzhal hiperszónikus rakéta lelövését jelentették. Mindegyik eset Kijev felett történt, a május 4-i hitelességéből valamennyit mindenképpen levon, hogy később Kijev polgármestere Vitali Klitschko egy Betab 500 SP bunkerromboló bomba maradványával fotózkodott, azt állítva, hogy az a lelőtt Kinzhal. És ezt a hibát az igazi lelőtt Kinzhal bemutatásával az ukránok később sem orvosolták, ami pedig nem csak ennek, hanem a későbbi bizonyítékokkal ugyancsak alá nem támasztott lelövéseknek a hitelességét is némiképp kérdésessé teszi. Elméletben amúgy, ha bár egy manőverezésre alkalmas hiperszónikus sebességgel közlekedő ballisztikus rakétáról beszélünk, ettől az még nem elháríthatatlan. Az ukránoknak leszállított Patriot légvédelmi rakétarendszerekhez ugyanis a PASZ-2-es mellett az aktuálisan legmodernebbnek számító PASZ-3-as rakétaindítókból és ERINT rakétákból is jutott, amelyek elvileg alkalmasak hasonló ballisztikus rakéták elhárítására. Ez leginkább a rakéta rendkívüli, állítólag Mach 10-es sebességének és nagy manőverező képességének köszönhető. A Kinzhal még így is lehetséges, hogy gyorsabb ezeknél, ugyanakkor kevésbé manőverezhető. Mindazonáltal a május 16-ai 6 Kinzhal lelövéséről szóló hír még ezzel együtt is azért viszonylag hihetetlen. Tekintve, hogy az oroszok elvileg csak 6 darab a Kinzhal hordozására átalakított MiG-31K-val rendelkeznek, ami azt jelenti, hogy összesen csak 6 ilyen rakétát tudnak egyszerre indítani. Ez 100%-os lelövési arányt jelentene, ami fölöttébb valószínűtlen, főleg, hogyha azt is figyelembe vesszük, hogy az oroszok ezen az éjszakán számos más rakétát, illetve drónt is bevetettek, kalibrcirkáló rakétákat, Shahed kamikáze drónokat, illetve Orlán felderítő drónokat. 16-án éjjel, amúgy az oroszok is beszámoltak sikerekről Kijevben, ők egy kilőtt Patriot rakétaindító állásról. Ezt az ukránok cáfolták ugyan, és lévén a későbbi műholdképeken sem látszott ennek nyoma, így sok elemző is cáfolni igyekezett. Ugyanakkor később a Pentagon részéről mégis elismerték, hogy egy Patriot rendszer valóban megrongálódott. A rendszer megrongálódásán túl az elhasznált légvédelmi rakéták mennyisége is relatíven magas volt, csak a Patriot állítólagos eltalálását mutató 2 perces felvételen 30 rakétaindítás látható, ami a rakéták borsos 4 millió dolláros darabára, valamint az amerikai termelés mindössze évi 500 rakétára rugó volumene mellett hosszú távon nem biztos, hogy fenntartható. A 16-ai események kapcsán amúgy mindkét fél szükségét érezte, hogy letartóztatásokat eszközöljön, az ukrán SBU egy férfit vett őrizetbe, aki állítólag segített az oroszoknak bemérni a Patriot rakétaindítók helyét. Míg az oroszok 3 a hiperszónikus rakéták fejlesztésén dolgozó kutató ellen indítottak eljárást, amiért is azok állítólag különféle külföldi konferenciák során túl sok információt adtak közre a Kinzhal hiperszónikus rakétákról. A kijevi kissé zavaros ügyekkel szemben az ukrán légvédelem május 13-ai Berdyanszki rajtaütése egyértelműen sikert hozott, igen, egy légvédelmi rajtaütés. Nagy valószínűséggel itt arról volt szó, hogy az ukránok egy NASAMS-2-es légvédelmi üteget mozgattak a határ közelébe, és azok lőttek át a határ túloldalára. Ugyanakkor nem zárható ki, hogy ebbe valamilyen módon az orosz légvédelem is bekapcsolódott, és a gépek egy részét ők lőtték le. Az egyik orosz gép amúgy egy speciális Mi-8-as változat volt, egy Mi-8 MTPR-1-es, amely elektronikai hadviselési rendszerekkel felszerelve pontot esetleges ellenséges rakéták elleni védelemként volt jelen, ám úgy tűnik, hogy nem nagy sikerrel. A teljes veszteség 4 gép volt, 2 merevszárnyú, egy Suhoi 35-ös és egy 34-es, továbbá 2 forgószárnyú, mindkettő Mi-8-as, valamennyi gép teljesen kiégett. Az ukrán légvédelmi alegység ezután úgy néz ki, hogy eltűnt a térségből. Ám sem a kijevi, sem a berdyanszki siker
nem tudta teljes mértékben leplezni azért, hogy itt egy tényleges kapacitás csökkenésről van szó, habár ez erőteljesebben majd csak a következő hónapban az ukrán ellentámadás kapcsán fog meglátszódni. Május 3-ára virradóan két ukrán drón robbant fel, egy a Kreml kupolájába csapódva, egy pedig a fölött pár méterrel. Érdekességként megemlíthető, hogy utóbbinak a felrobbanása során kettő az előző drón utáni kárelhárításon fáradozó munkás is veszélybe került, ám szerencsés módon végül ők mégis megúszták. Az események az orosz narratíva szerint lehetséges, hogy egy merénylet kísérletet takartak Putyin ellen. Ez nem valószínű, ugyanakkor fenyegetésként kétségkívül felfogható. Mindazonáltal elsősorban az akció szimbolikus jellege lehetett fontos a támadók számára. Az oroszok a támadás után kissé megkésve a GPS, GLONASS és más hasonló navigációs rendszerek intenzív zavarásába kezdtek, alapvetően hamis pozíció adatokkal túlterhelve a rendszert, és ezáltal ellehetetlenítve az ezen rendszerek segítségével történő pontos célzást, és ami azt illeti ideiglenesen a közlekedésben is hatalmas káoszt okozva, amely csak a zavarás másnapi csökkentése után állt helyre. Május 30-án az ukránok megpróbálták megismételni a hónap elején kivitelezett moszkvai dróntámadást, ezúttal több drónt vetve be, szám szerint legalább 8-at. A bevetett drónok nagyrészt az újonnan kifejlesztett, élesben valószínűleg ekkor debütáló Beaver típusú, ismeretlen gyártótól származó, beépített robbanófejjel ellátott, nem kevesebb mint 1000 km-es hatótávolságú dróntípusból kerültek ki. Ugyanakkor ezúttal az orosz légvédelem jól szerepelt, a 8 igazolhatóan bevetett drónból 5-öt lelőttek, a Moszkvába telepített Pancsir-S légvédelmi rendszerek, a maradék 3-at pedig az elektronikai hadviselési rendszerek letérítették röppályájukról. Így is lakóépületekbe csapódtak, 2 okozott néhány civil számára kisebb-nagyobb sérüléseket, ugyanakkor a 3. nem robbant fel, ami lehetővé tette, hogy az oroszok tüzetesebben is megvizsgálják a drónt. Egyes elemzők szerint a ténylegesen bevetett drónok száma ennél jóval nagyobb lehetett, ez szerint lehetséges, hogy nem 8, hanem 32 drónról volt szó, ám ez a lényegen keveset változtat. Esett tanulsága, hogy megfelelő légvédelemmel az e-féle dróntámadások háríthatóak, ugyanakkor viszont ehhez valahonnan el kell vonni a légvédelmet. Egy akkora országban, mint Oroszország, a mai technológiával a drónok ellen nem lehet mindent védeni. És habár Moszkvában a légvédelem azúttal jól teljesített, ugyanakkor ne feledjük, hogy Moszkváig a drónoknak mintegy 450 kilométernyi távolságot kellett megtenniük, érintve többek között 5 légibázisnak és légvédelmi körzetnek a védelmét is. Ez azért valamelyest árnyalja a moszkvai sikert. A Kreml elleni első dróntámadással egy napon, május 3-án a Kercsi hídtól nem messze dróntámadás ért egy olajfinomítót is, egy avagy két óriás tartályt felgyújtva. Majd másnap egy másik olajfinomítót ért találat, kicsit még keletebbre, Ilszkijnél, Novorosszijszk közelében, továbbá, ami azt illeti, a hónap végén is sor került még egy sikeres ukrán dróntámadásra Krasznodár mellett, az Afipszkij olajfinomító ellenében május 31-én. A drónok mellett az orosz üzemanyagszállítások ellenében szabotázs akciókra is sor került, Briansk térségében szabotőröknek két ilyen vasúti szerelvényt is sikerült kisiklatniuk, felgyújtaniuk, egyet május 1-én, a következőt pedig másnap, május 2-án, az egyiket 60, a másikat pedig 110 kilométerre az ukrán határtól. Nehezen magyarázható, hogy az ukránok miért pont az orosz olajipart vették célba, hiszen ezek alapvetően kis skálán mozgó támadások, nagyon-nagyon komoly anyagi kárt nem okoznak, és a háború menetét nagyban nem befolyásolják. Az tény, hogy az oroszok is előszeretettel támadnak ukrán olajfinomítókat, üzemanyaglerakatókat, ugyanakkor ez Ukrajna esetében egy potenciálisan szűk keresztmetszet, ugyanakkor Oroszország esetében ilyesmiről szó sincs,
Így jobb híján az orosz olajipar elleni támadásokra egy komolyabb oka lehet az ukránoknak, mégpedig, hogy az így okozott pusztítás viszonylag látványos, és hogy a bevetett, meglehetősen kis tömegű robbanó szerkezetekkel ellátott drónok más célpontok ellenében, főképp a légvédelem által jobban védett katonai célpontok ellen hasonló eredményt nem tudnának felmutatni. Ezt szemléltette valamelyest a Kursk-Halinói légibázis elleni június 2-ai dróntámadás is, ahol az orosz légvédelemnek valamennyi támadó drón sikerült lelőnie, így egyetlen egy a légibázison állomásozó vadászgép sem szenvedett sérülést. Minden esetre szó ami szó, ezek az ukrán dróntámadások így is teljesítették a feladatukat, sikerült egyrészt ezzel az ukrán katonák morálját valamennyire emelni, másfelől pedig a nyugati közönség figyelmét is fenntartani, a potenciális támogatókét, és ez önmagában is eredmény. Ezen túl az arcvonalban is hoztak eredményeket az ukrán drónok, mennyiségük okán elsősorban a quadrokopterből rögtönzött FPV kamikáze drónok, amelyek májusban is legalább 2 tucatnyi orosz járművet semmisítettek meg. Ugyanakkor meg kell emlékeznünk arról, hogy ennek során a veszteségeik az orosz elektronikai hadviselési rendszerek javuló teljesítménye okán még tovább emelkedtek. A brit Royal United Service Institute, röviden RUSI, témába vágó tanulmánya szerint ez a szám már a havi 10 000 drónt is elérte. A RUSI tanulmánya amúgy jelentős részben Ukrajnában szolgálatot teljesítő brit katonai tanácsadókkal, illetve ukrán tisztekkel készített interjúk alapján készült. Tehát hitelesnek tekinthető. Ez egy meglehetősen nagy szám, és tekintő, hogy az eredmények és a drónveszteségek között ekkora a különbség, mondhatjuk, hogy ma már nem is olyan olcsó ezekkel, az amúgy olcsó kvadrokopterekkel sem veszteségeket okozniuk az ellenségnek. Felmerülhet a kérdés, hogy mi a helyzet az igazi katonai drónokkal, például a TB2-es Bayraktárral, amelyet a háború elején még aféle csodafegyvernek kiáltottak ki, mi több, még dalok is születtek róla. Nos, a Bayraktár már jó ideje nincs aktív használatban, mint csapásmérő drón, helyette leginkább felderítésre használják, főképp a Fekete-tenger felett. A típus elszenvedett veszteségei magasak, az oroszok állítják, hogy 2023 áprilisáig már több mint 100 ilyen drónt lőttek le. Nos, az ukránoknak a háború elején 20 ilyen drónjuk volt, ehhez további 50-et szereztek be Törökországtól. Igaz ugyan, hogy szó volt a típus ukrajnai gyártásáról is, ám ez nem valószínű, hogy megvalósult volna. Más országok, magánszemélyek és viszonteladók útján szintén jutottak Bayraktár drónok Ukrajnában, ezek száma nem ismert, ugyanakkor még így sem biztos, hogy az összesített szám elérte volna a 100-at. Bár példának okáért Samuel Bendit, az amerikai haditengerészeti elemzőközpont szakértője hihetőnek tartja ezt az orosz eredményt, miként azt mondta, idézem, az e-féle rendszerek ott működnek eredményesen, ahol nincsenek szofisztikált légvédelmi és elektronikai hadviselési rendszerek. Ha ez nem lenne elég, ráadásként az ukránoknak gondjaik támadtak a HIMARS rakétarendszerekkel is, amely 2022-ben még az egyik leghatékonyabb nagy hatótávolságú fegyverük volt, már ami az amerikaiak által engedélyezett támadási zónát, nevezetesen Dél- és Kelet-Ukrajnát illeti. 2023 éveleje óta viszont ez a fegyverrendszer is elkezdett csökkenő hatékonyságot mutatni. Felmerülhet a kérdés, hogy vajon miért? Itt számos, már korábban említett válasz létezik, az oroszok már rég hátrébb a hatótávolságán kívülre mozgatták az ellátó bázisaikat, illetve a legutóbbi támadássorozat után a javító üzemeiket is. Továbbá, mint a szintén ismeretes, a HIMARS rendszerek rakéta ellátottsága sem végtelen, így habár most már az ukránoknak lényegesen több rakétaindító egységük van, mint mondjuk 2022 nyarán volt, mégis valamivel visszafogottabban kell bánniuk a munícióval. A fő ok azonban a HIMARS zavarai mögött az orosz GPS zavaró rendszerek korábbinál nagyobb hatékonyságában rejlik. Ez a jelek szerint képes összezavarni és ezáltal kitéríteni a HIMARS-ból indított rakétákat. És ez a probléma nem csak a HIMARS rakétákat érinti, hanem a JADAMS irányított szárnyas bombákat is,
amelyek alkalmazása amúgy is problematikus, a tapasztalatok szerint ugyanis az ukrán gépek nem tudják azt felvinni a megfelelő indítási magasságra, az ellenséges légvédelem mindenek előtt az oroszok 380 km-es hatótávolságú S-400-asai miatt, és így a JADAMS valószínű helyes GPS adatok birtokában sem lenne képes a célpont irányába manőverezni magát. A HIMARS-ra visszatérve fontos leszögeznünk, hogy ez nem azt jelenti, hogy a HIMARS innentől kezdve használhatatlan lenne. A frontvonal közelében továbbra is viszonylag pontosan lehet alkalmazni, jó példa volt erre, egy talán május 18-ai, 19-ai HIMARS rajtaütés egy Marinka térségében állomásozó orosz harckocsizó alakulat ellen, akik erősen úgy tűnik, hogy ezen egyetlen csapás során 9 T-90-es harckocsit veszítettek el, köztük legalább 4 modern T-90M-est is. A jelek szerint mind a 9 kilőtt rakéta pontosan célt talált, járulékos plusz pusztítás nélkül iktatva ki a tankokat. A frontvonaltól kicsit távolabbi alkalmazás esetén pedig úgy tűnik, hogy megpróbálták a HIMARS alternatív módon használni, Airburst módban, M30A1-es robbanófejjel, amely több száz Wolfram golyóval van töltve, és így igencsak nagy repeszpusztító hatással rendelkezik, több mint egy négyzetkilométeren fejtve ki pusztítást, ami kétségkívül valamelyest ellensúlyozza az EV-rendszerek miatti esetleges pontatlanságát. Ugyanakkor a felmerülő problémák megoldását a NATO-nál nem ebben látták, hanem abban, hogy egy még potensebb fegyverrendszert vessenek be. Így született meg a döntés az új csodafegyver, a Storm Shadow leszállításáról. A britek május 11-én jelentették be a 250 km-es hatótávolságú Storm Shadow cirkáló rakéták Ukrajnának történő szállítását. A döntéshez nem sokkal később a franciák is csatlakoztak, a lényegében azzal megegyező Scalp LJ rakétákat ajánlva fel. Ehhez jött még, hogy az USA, ők bejelentés nélkül, szintén elkezdtek küldeni ADM-160-as, úgymond csali rakétákat, amelyek kimondottan az ellenséges légvédelem összezavarására vannak kifejlesztve. Ahhoz, hogy az ukrán gépeket felkészítsék a brit cirkáló rakéták hordozására, minden bizonnyal már hónapok óta dolgozniuk kellett az ügyön. Minden esetre a bejelentés után mindössze egy nappal, május 12-én már támadtak vele, egy a fronttól 100 km-re lévő Luhanszk városán belül fekvő célpontot rombolva porig. Két nap múlva sor került egy másik kisebb támadásra, majd május 20-án egy Mariupoltól nyugatra fekvő korábbi ukrán, aktuálisan orosz bázist támadtak meg Storm Shadow-val. Tehát ismét nem csak arról volt szó, hogy a HIMARS-t pótolták egy másik fegyverrendszerrel, lévén, hogy ismét egy olyan célpontról beszélünk, amely ha csak a HIMARS nem közvetlenül az arcvonalból indítja a rakétáit, ami most hát értelemszerűen komoly biztonsági kockázattal járt volna, kívül esett annak hatótávolságán. Az eset érdekessége, egy Shoigu orosz hadügyminiszter éppen akkor repült át Mariupolon, avagy repült el onnan helikopterével, amikor ez a csapás bekövetkezett. Így könnyen meg lehet, hogy annak eredetileg ő volt a célpontja. Ezt az, hogy az orosz tévéfelvételek alapján Shoigu aznap aktuálisan egy bunkert látogatott, a támadás eredményét mutató műhold felvétel alapján pedig látszik, hogy az ukránok többek között egy bunkert is megsemmisítettek, ezt meglehetősen valószínűvé teszi. Az oroszok számára nyilván komoly fejfájást okozott a Storm Shadow, hisz, mint említettem, a HIMARS-nál jóval nagyobb hatótávolsággal rendelkezik, és így tulajdonképpen a teljes dél-ukrajnai térségbe lőhető vele. Ráadásul a HIMARS által addig használt rakétákénál jóval nagyobb robbanó fejjel rendelkezik. Mindezzel együtt is, lévén, hogy egy szubszonikus cirkáló rakétáról van szó, a Storm Shadow nem leküzdhetetlen a légvédelem számára, május 26-ig bezárólag az orosz adatok alapján 6 darab Storm Shadow ért célpontot, míg 10-et lelőtt a légvédelem. Az orosz elemzés szerint az első két csapás még felkészületlenül érte a légvédelmet, ráadásul akkor még az ukránok is ADM-160-as csali rakétákkal kombinálva alkalmazták a cirkáló rakétákat. Utóbb viszont a légvédelemnek a rakéta elhárításában szerzett szíriai tapasztalatokat is hasznosítva sikerült egy viszonylag jó hatásfokú mechanizmust kidolgozni,
a rakéta elhárítására. Ami viszont a Storm Shadow alkalmazásának valószínűleg még inkább korlátot szab, az, hogy erre jelen állás szerint csak egyetlen egy repülőgép típus alkalmas, a Suhoi 24-es és annak is csak az MR, azaz a felderítő variánsa, ami viszont ezek után első számú célponttá vált az oroszok számára. Az oroszok már az első Storm Shadow csapás kapcsán bejelentették, hogy sikerült lelőniük egy Suhoi 24-es, továbbá egy azt kísérő MiG-29-est. Igaz, a jelek szerint csak a rakétaindítás után, akkor egy járőröző Suhoi 30-as, valamint egy másik Suhoi 35-ös pár indított az ukrán gépek után nagy hatótávolságú légi harcrakétákat. De mint sok más esetben, így a légi győzelmet ez esetben sem igazolták más források. Május 15-én arról számolt be az orosz hadügy, hogy egy Suhoi 57-es lőtt le egy vélhetően Storm Shadow-val felfegyverzett Suhoi 24-est. A levegő-levegő rakétát azonban ezúttal is látótávolságon kívülről indították, és hát az ukránok ezúttal sem tették meg azt a szívességet az oroszoknak, hogy megerősítsék őket sikerükben. Az oroszok azonban nem csak a levegőben vették fel a harcot a Suhoi 24-esekkel, hanem az általuk használt repülőtereket is igyekeztek semlegesíteni. Ennek keretében került sor valószínűleg a már említett Melnyicki repülőtér elleni támadásra is, ahol is, ha minden igaz, mind az öt megsemmisített gép Suhoi 24-es volt. Ám akárhogyan is, ez sem vetett véget a Storm Shadow csapásoknak, a következő jelentősebb csapásra pedig június 2-án került sor, akkor a Berdyanszki kikötő egy nagy raktárépülete ellen. Ismeretlen eredménnyel, minden esetre szemlátomást, nagy pusztítást okozva. A szokásos havi összefoglaló helyett ezúttal egy sokkal általánosabb összefoglalást szeretnék adni az egyes felek stratégiájáról. Összességében, amit látnunk kell az orosz stratégiát illetően, nem csak ennek a két hónapnak kapcsán, hanem az eltelt, a téli harcokat illetően, sőt már sok-sok hónappal azt megelőzően is, visszamenőleg egész a tavaly nyári Szeverodonyecki csatáig a következő. Az oroszok célja a frontvonalban kisebb átkarolásokkal félig meddig bekerített ukrán kiszegeléseket létrehozni, és elérni, hogy azok a sikeres védelem érdekében kis területen nagy erőket koncentráljanak, majd pedig a legerősebb orosz fegyvernemet, a tüzérséget használva a kiszegelésben összegyűlt erőket módszeresen megsemmisíteni. Egyszer s mind hosszú távon pedig az ukrán tartalékokat ezzel a módszerrel kimeríteni. Ez volt a stratégia Szeverodonyec-Liszicsánszki csatában, ez volt a stratégia Bahmutnál, a jelenleg is folyó ütközetek közül pedig Avdivkánál. Marinkánál és Vuhledárnál is ilyen jellegű tűzsákokat kísérelnek meg létrehozni az oroszok. Az ezt célzó támadások kis helyen koncentrálódnak, elsősorban Donyeck oblasztban, illetve korábban még Luhanszk oblasztban is. Ennek a koncentrációnak több előnye is van. A tüzérség mellett, amit már említettem, az elektronikai hadviselési eszközök, valamint a felderítő és légitámogató gépek is jobban tudnak koncentrálódni. Ezen túl ennek a két oblasztnak több más egyedi előnye is van, az orosz határ közelsége komoly könnyebbséget enged a logisztika területén, az egykori Donyecki és Luhanszki népközszerűségek maradék lakossága pedig szinte kivétel nélkül lojális Oroszországhoz, ami pedig a motiváltságot illeti, az arra felé alig hanem magasabb is, mint az orosz anyaországban. Ezen túl Donyeck oblasztban a konfrontációs vonal ukrán oldalán is nagy számú orosz lojalista van, akik human intelligence forrásként nagyon hasznosak, rengeteg támogatást nyújtva az orosz hírszerzésnek, és így az orosz haderőnek elsősorban az ukrán állások és fegyverek cél meghatározásában, illetve az adott ukrán alakulatok meghatározása révén. A front közeli városokban ezeket az embereket az ukrán katonák várakozóknak hívják, köztük is nyílt titok, hogy ezek az emberek, hogyha tehetik, kiadják a pozícióikat az ellenségnek. Ezért is, hogy gyakran erőszakot, olykor halálos erőszakot alkalmaznak, ezekkel a várakozókkal szemben.
bár tisztességükre legyen mondva, hogy ezek az esetek annyira nem gyakoriak, és minden bizonnyal több ukrán katona hal meg ezen várakozók jelentései alapján, mint ahány várakozó ukrán katonák keze által. Mindezek a tényezők kombinálva az orosz haderő jobb képzettségével, tüzérségi, harckocsi és légifelényével, illetve 2023-ban már a jobb drónok, gondolok itt elsősorban az Orlan, Shahed, Lancet 3-asra, valamint a jobb gyalogsági harceljárásoknak köszönhetően egy viszonylag nagy, legalább háromszoros veszteségolló elérését tették lehetővé az oroszok számára. Ugyanakkor az az ütem, amiben ez történik, egyáltalán nem biztos, hogy elégséges ahhoz, hogy valóban közelebb hozza az orosz győzelmet. Sőt, ami azt illeti, ma már alig, hanem egy tagadhatatlan tény az, hogy az erőteljesebb mobilizáció, illetve a nyugati fegyverszállítmányok lehetővé teszik Ukrajna számára nem csak azt, hogy pótolják ezeket a veszteségeket, hanem azt is, hogy időnként komoly offenzív tartalékokat hozzanak létre. Putyin a Wagner felkelés után nem sokkal fontosnak érezte, hogy ő maga is szóljon néhány szót a stratégiai elképzeléseit illetően, ennek során részben a június 13-ai beszédét egészítette ki. Ezen két beszédet összerakva jól érződik, hogy továbbra sem szeretné, ha a különleges hadművelet, a hátországi élet és így a hátországi stabilitás, avagy ha úgy nézzük, a kormányzat támogatottságának rovására menjen. Kihangsúlyozta, idézem, a védelmi ágazat termelésének kiépítése nem mehet az állampolgárokkal szembeni szociális kötelezettségek rovására az orvoslás, az építőipar és az oktatás területén. Mindennek összhangban kell lennie, mondta. Ez egybevág azzal is, hogy az előző beszéde során kifejtette, hogy sem további mobilizációra, sem pedig szükségi állapot bevezetésére nincs szükség, bár a mobilizáció kapcsán megjegyezte, ez attól is függ, hogy mit akarunk. Arra a kérdésre, hogy mit akarnak az oroszok, én jelen állás szerint nagyjából azzal tudnék felelni a jelek alapján, hogy nagy valószínűség szerint jelenleg már csak Donyeszk oblaszt maradék részét akarják elfoglalni, és utána pedig valószínűleg szeretnének ők is tűzszünetet, avagy békét kötni. A további veszteségek, a gazdasági recesszió, a kivándorlás, és mint utóbb láthattuk a belpolitikai instabilitás, mindezek egyetlen egy állam számára sem ideális körülmények, még Oroszország számára sem. Putyin mindezek mellett viszonylag sokat beszélt a háború ipari oldaláról, idézem, a különleges katonai művelet során világossá vált, hogy sok minden hiányzik, mondta még 13-án, precíziós lőszerek, kommunikációs berendezések, drónok jelenleg is rendelkezésre állnak, de sajnos nincs belőlük elég. Ugyanakkor, mint mondta, a háború kezdete óta 2,7-szeresére nőtt a hadipari termelés. Hangsúlyozta, hogy szerinte mindennek az alapja a gazdaság. Mindezekből könnyű kikövetkeztetni, hogy Putyin elsősorban a fegyverekben látja a győzelem kulcsát, több lőszer, több drón, több elektronikai hadviselési eszköz, több ATGM, több rakéta, több kommunikációs eszköz, nagyjából összegezve az általa jellemzően kiemelt legfontosabb eszközöket, nos, ezekben látja a jövőt. Kétségkívül történtek ezen a területen előrelépések, ami azt is jelenti, hogy nőtt az üzemek száma és az ott dolgozók munkaideje is. Új harckocsi és páncélos javító üzemek, valamint lőszergyárak nyíltak. A háború elején az addigi egy műszakos munkarendet három műszakos munkarend váltotta a hadipar mintegy 2 millió dolgozója számára. Majd a kötelező túlórák következtek, aztán 2023. június elejétől kezdődően ismét léptek egy nagyot, 5 helyett 6 munkanapos hetekre állva át. Igaz, ezzel sem sikerült megoldani az orosz hadipar minden gondját, baját, a szankciókat megkerülő sokszoros áttéttel érkező alkatrészek és nyersanyagok sokszor késnek, emiatt pedig olykor áll a munka. Továbbá a dolgozók toborzása is gondokba ütközik, az üzemekben folyamatos a munkaerőhiány, a legtöbb helyen a tényleges fizetések alatta maradnak a beígértnek, ugyanakkor a túlórázás kötelező, és ez természetesen viszonylag nagy fluktuációt generál.
Továbbá kimondott szakemberek, elsősorban a műszerészek aránya sem képes követni az erőteljes bővülést, ami valamelyest a minőség rovására is megy. Az exportkiváltás a septében gyártani kezdett hazai alkatrészek minősége olykor szintén hagynak némi kívánnivalót maguk után. A hadipar termelésétől függetlenül a mobilizáció elhalasztását Putyin részéről én továbbra is egy meglehetősen kockázatos lépésnek tartom. Még ha veszteségeik csak ugyan olyan alacsonyak is volnának, akkor sem nevezhető optimálisnak, hogy 3-400 ezer emberrel tartsanak egy 1200 kilométeres arcvonalat, miközben az attól északra fekvő úgy 700 kilométer hosszú határszakaszt úgy egészen mellesleg, szinte teljesen őrizetlenül hagyják. Továbbá érdemes látnunk azt a kettősséget is, hogy még élőerő terén Oroszországnak csak magával, Ukrajnával kell versenyeznie, addig a hadipar terén a teljes NATO-val kell, hogy versenyre kelljen. Míg élőerő terén, ha kihasználná a potenciáját, Oroszország négyszeres, ötszörös fölényt tudna felmutatni Ukrajnával szemben, ami záros időn belül kikövezné az utat egy orosz győzelem felé, addig a hadipar terén a NATO potenciáját nézve pillanatnyi paritásról is csak azért beszélhetünk, mert Oroszország jóval nagyobb haditechnikai tartalékok birtokában indult neki a háborúnak, a tényleges termelését pedig nagy mértékben felpörgette, ellentétben a viszonylag lassan reagáló nyugati országokkal. Így végső soron ezt az orosz stratégiát nem lehet túl jónak nevezni, a választható lehetőségek közül mindenképpen ez a nehezebbik utak közé tartozik. Míg az orosz stratégia a front jól körülhatárolható szakaszain akarja fixálni az ukránokat, hogy aztán a tüzérséggel megsemmisíthesse, addig az ukrán éppen az ellenkezőjére törekszik az oroszokkal. Széles körben alkalmazott diverzáns műveleteik, a Nyepperen végrehajtott apró partaszállásaik, a Krím és az orosz hátország elleni támadásaik mindazt szolgálják, hogy széthúzzák az orosz vonalakat, meggyengítve ezzel őket a centrumban. Ezen túl az ukránok több szempontból is kényszerpályán vannak, egyfelől folyamatosan fent kell tartaniuk a nyugat érdeklődését a támogatás biztosítása érdekében, másfelől bizonyítaniuk is kell, hogy képesek eredményesen szembeszállni az oroszokkal, és ez folyamatos ellentámadási kényszert eredményez. Amely viszont részben az orosz nehéz technika túlsúlya, részben pedig az orosz légifölény miatt fölöttébb nehéz dolog. Igaz, az ukránoknak más oka is van a támadás és a nagyobb offenzív műveletek erőltetésére. Mégpedig az, hogy a tüzérség terén mutatkozó, ha a felhasznált lőszermennyiséget nézzük, mintegy tízszeres hátrányok miatt az állóháború számukra fölöttém nem kívánatos, ezen túl a tapasztalat azt mutatja, hogy ha eléggé odafigyelnek, akkor az orosz hadvezetés olykor-olykor megmutatkozó gyengeségeit kihasználva az arcvonal egyes szakaszain helyi szinten előnyre tehetnek szert, hogyha offenzívába mennek át. Az ukránok az orosz haditechnika túlsúlyával szemben elsősorban az erőteljesebb mobilizációban bízhatnak, aminek köszönhetően egy számszerűleg az oroszokénál erősebb gyalogságot képesek fenntartani. Ennek tömege az arcvonalban viszont annak ellenére sem nőtt az oroszokénál sokkal nagyobbra, hogy a háború kitörése és 2023 márciusa között saját adataik szerint is már több mint 1 millió főt mozgósítottak. Ez utóbbi összefüggésben állhat a csekélynek éppen nem nevezhető veszteségekkel, ami kapkodáshoz és így krízishez vezetett a kiképzési rendszerben is. Összehasonlításképpen, míg az orosz mobilizáltak zöme végül több hónapos emlékeztető kiképzésben részesült, de még a Wagner fegyenc katonái is kaptak egy legalább 3 hetes kiképzést, addig az ukránoknál a kiképzés tavaszra, az esetek egy tisztes hányadában néhány naposra zuhant. Sőt, a nyugalmazott svéd hadnagyból önkéntes ukrán katonai kiképzőnek átvedlett Magnus Ecknek köszönhetően tudunk olyan esetről is, amikor mindössze egyetlen napig tartott a kiképzés, ami alatt a katonákat mindössze célozni tanították meg. Ugyanakkor példának okáért az elitnek számító Azovban is mindössze 4 hetes a kiképzés, és pillanatnyilag az ukrán kiképzési rendszerben ez az egyik leghosszabb,
és azt hiszem, hogy ez nagyon-nagyon sok mindent elmond, hogy a legrövidebb kiképzésen átesett orosz katonák a Wagner 3-7-es kiképzés kapott fegyenc katonái között, illetve az egyik leghosszabb ukrajnai kiképzési turnuson átesett azovos katonák 4-7-es kiképzési turnusok között mindössze egy hét van. Bár az Amerikai Egyesült Államok nem hadviselő fél, ugyanakkor erősen érdekelt a háborúban, s mint az Ukrajnát segítő tömb vezetőjének egyértelműen nagy ráhatása van a konfliktusra. Célja az ideológiai, katonai és diplomáciai értelemben is riválisnak tekintett Oroszország kiütése minél hosszabb időre a világpolitikából. Saját érdekei felől nézve célszerűnek tűnik, mind katonailag, mind gazdaságilag, mind diplomáciailag annyit gyengíteni Oroszországon, amennyit csak lehetséges. Erre egy elhúzódó és veszteségteljes konfliktus kiválóan alkalmas. Az eszkaláció és az esetlegesen már túl nagy biztonsági kockázat elkerülése érdekében az úgynevezett boil the frog taktikát alkalmazza, ez szó szerint annyit tesz, hogy megfőzni a békát, aminek állítólag az a lényege, hogy mindig csak annyit melegítsenek a vizen, amennyitől az állat még nem ugrik ki belőle, ugyanakkor a végén mégis megfő. Ennek köszönhető, hogy az Ukrajnának nyújtott segítség mindig csak szakaszosan lép a következő fokozatra. A háború persze Amerikának is pénz, és ez is megkíván némi óvatosságot, ezért is, hogy előszeretettel engedik maguk elé a felajánlásokban az egyes európai államokat. Összességében ez az amerikai stratégia eddig sikeres, ugyanakkor ez részben annak is következménye, hogy az oroszok mind katonailag, mind politikailag számos hibát vétettek, míg az ukránok magas veszteségek ide vagy oda, de akár is nézzük, komoly eredményeket értek el, és kétség kívül rendkívül keményen és hősiesen helytállnak. A 15. havi elemzést ezzel zárnám, eredetileg ezt a 16. havival együtt szerettem volna megcsinálni, de úgy alakult, hogy így együtt túl hosszú lett volna, ezért, hogy külön kerül a két videó bemutatásra, mielőbb igyekszem majd elkészülni a 16. havival is. De most megköszönném a megtisztelő figyelmet, tartsatok velem a legközelebb is, én Üveges Huba voltam, a viszont látásra!